amire azt mondjuk, hogy mindig kicsi, de egyébként mindig nagy, és több-több hét várakozás és munka előzi meg, és most talán annyival másabb, hogy még több munkát vállaltunk magunkra, hogy most már nem csak mézes kalácsot sütünk, csak úgy magunknak, közben elmegy a hangom, hanem még bérbe is dolgoztunk, de hát ez vicc, hanem a kórháznak próbáltunk segíteni. Ha karácsony van, akkor nekem mindig arról szól, hogy ez mennyire vaki. Ja, bocs. Hogy bennem mindig az fogalmazódik meg, hogy egész évben dolgoztunk, egész évben sok mindent csináltunk a betegekkel együtt, és ebben az évben valami olyasmi történt, amire régen vártam, vagy úgy is lehet nevezni, hogy vártunk, hogy egy év, mondhatom úgy is, hogy kemény munkájával elkészült az agyagműhely, ami itt alattunk terül el több mint 50 négyzetméteren, ami azt jelenti, hogy januártól a betegeket nagy szeretettel várjuk ott. Nagyon sokat dolgoztunk rajta, a munkatársaim, a barátok, a mecénások, és ez egy olyan pillanat, amit azt gondoltam, hogy itt szeretnék elmondani, hogy ez tulajdonképpen nekünk, ha úgy tetszik, a betegeinkkel együtt a sok-sok munka eredményeket át tudjuk adni. A másik álom, mert hogy mindig vannak álmok, és kell, hogy legyenek álmok, mindig azt gondoltam, hogy ebbe a terembe nem csak egy szalon kell, fél oldal, és a másik oldalban a betegek, akik dolgoznak, hanem egyszerűen autentikusan szállít egy zongorát, és ez a zongora megérkezik. És az az estén, ez a zongora meg fog szólalni. Én talán ennyit szeretnék mondani, mindenkit nagyon nagy szeretettel még egyszer köszöntök, és hallgassák meg, amivel mi készültünk, amivel mi vártuk magukat. Köszönöm.